Hello everyone, my name is Roberta. In this video I want to show you what have Szeged already given to me and what I love about this city. It has been just 1 year since I have started my studies there, but I have already gathered a lot of experience. For example, I have participated in many events and supported important ideas and civil organizations. Saluting in front of this city, I want to share my top 5 favorite places with you. Enjoy! Amúgy nem érdekel semmi, csak az, hogy elmondjam ennyi, hogy miért vagy szép nekem, tűnékeny, mégis végtelen, végtelen réseken át hallatszódó titkos érzelem. Miért vagy szép nekem? Átmegyek hozzád éjjel, senkinek se szólj. Csomagolj össze mindent, minden szinten magadból. Tetszik a mosolyod, azt is vigyük magunkkal az útra. Tetszik az élet melletted. A kedvenc dalainkat hallgatva, szemben a széllel egymásra hagyva. Olyan vagy nekem, hogy nincsen még meg a szókincs rá, de egyszer még egyszer még elmondom, hogy miért vagy szép nekem. Amúgy nem érdekel semmi, csak az, hogy elmondjam ennyi, hogy miért vagy szép nekem, fűrékeny, mégis végtelen, végtelen réseken át hallatszódó titkos érzelem.